13 napos hajóútra indultunk a norvég fjordokra, és ez videósorozatunk második része. Ha nem láttad az elsőt, azzal kezd, hiszen meglátogattuk a világ legszebb fjordját, Gerangert, áthajóztunk az északi sarkkörbe, megnéztük Tromsót, és mindvégig csodálatos tájaknak voltunk tanúi. Ebben a részben tovább hajózunk észak felé, sőt eljutunk a North Cape-re, azaz Európa legészaki pontjára is, látunk vadon élő rénszarvasokat, több kilós rákokat és persze egyedi tájakat. Továbbá kikötünk a híres Art Nouveau stílusú Ålesundban, megnézzük egyedi utcáit és Európa egyik legnagyobb sósvízű akváriumát is. Folytatódjon tehát norvégiai kalandunk! A következő kikötőnk Honningsvik volt, ez egy kisváros a norvég Mageroja szigeten, népessége kb. 3000 fő, még egy kis reptere is van. A kikötőtől még kb. 30 km-re van a North Cape, ezért a hajón befizettünk egy buszos kirándulásra, hogy ide eljussunk, sajnos ezek mindig nagyon drágák. De soha nem gondoltuk volna, hogy eljutunk Európa legészakibb pontjára, és most itt volt a lehetőség. Sajnos itt a harmadik kikötőben tiszta köd van, ahogy lássátok, ez az egész kilátás, semmit nem látunk, egyáltalán nem volt szerencsénk, elméletileg itt találkozik az Atlanti-óceán az Arktikus óceánnak. Itt van az óceán. Atlanti, Arktikus. Drónozni sem tudok, amit nagyon sajnálok. De azért itt vagyunk egy nagyon fontos helyen, Európa legészaki pontján. A Nordkappot jelölő gömbön kívül több más emlékmű és egy turisztikai központ is van itt. Ebben többek között van étterem, egy kápolna és több érdekes múzeum, amelyekben kiállított tárgyak és videók által sok érdekességet tudtunk meg az északi életről. Volna, ha nem lett volna köd. Vettünk egy képeslapot, mindenki majd fog ráírni valamit, és hazaküldjük Brassóba. Körülbelül 2100 kilométerre voltunk most itt az északi sarktól. 2 órát töltöttünk itt a Nordkappon, végig köd volt, ezért visszabuszoztunk Honningsvikbe, ahhoz képest mennyire kicsi, nagyon hangulatos utcái voltak. Már a karácsonyt ezek után. Itt épp fényképezkedtünk, és egy nagyon cuki bácsi megkérdezte, akarunk-e látni valami hatalmas rákokat, úgyhogy azt mondtuk, igen, gyertek, nézzük meg őket. This is about 2.5 kilo. Yeah, of course. Kilo, 2.5 kilos. Yeah, this one. This other one is 3.5. They can stay 2 days without water. Are they harmful? Yeah, they can bite your finger. No. Where? Yeah. No, but Whoa! Whoa, it's so big! How many kilos maximum? The biggest take In is the- 11. 11 kilos. But normally the biggest here is 6-7. If you go to Alaska, 15. Whoa! Come look at his face. Oh my god. Right. Whoa! He won't take the phone, right? No!
Put them back like this. They cannot swim. They cannot swim, so they go down. They're going down and they start to walk. And how much food do you give to them daily? About 50 grams. Nagyon nagyok voltak ezek a rákok, és a bácsi nagyon kedves volt, mindent elmondott róluk, és nagyon szerencsénk volt, hogy csak így ingyen behívott minket, mert amúgy ez a ráknézés a hajón elég sok pénzbe került volna, úgyhogy nagyon jól jártunk. Itt Hőnixegben egy kicsit rosszabb időt kaptunk el, úgyhogy az egy kicsit elvett az élményből, viszont így is hatalmas dolog, hogy eljutunk Európa legészakibb pontjára. Azon kívül itt Hőnixegben nincs nagyon mit csinálni, sétáltunk egy kicsit a város utcáin, meglátogattunk egy-két dolgot, és ennyi az egész. Visszaszálltunk a hajóra, és útunk most már délfelé folytatódott, egy újabb tengeren töltött nap után kikötöttünk Ålesundban. A város összesen 7 szigeten fekszik, pontosan a Gerangerfjord bejáratánál. 1904-ben Norvégia egyik legpusztítóbb tűzvészében egyetlen ház kivételével Ålesund teljesen leégett. Több mint 850 halászfaház veszett kárba, 10 000 embert hagyva otthon nélkül, de ennek is megvolt a maga előnye, ha lehet ezt mondani. Pár éven belül újraépült Art Nouveau stílusban, és ma már sokan Norvégia legszebb városának tartják. Itt vagyunk a 4. fjordnál, Ålesundban. Ma is egy kicsit borús az idő, viszont 420 lépcsőn újból feljöttünk egy ilyen kilátóra. Innen látszik az egész város és a hajó is. A város érdekessége az, hogy az épületei Art Nouveau stílusúak, úgyhogy mindenképp most be fogunk menni a városba és sétálunk kicsit az utcáin, nézzük meg őket. Lehet bérelünk is egy biciklit, ha bár kicsit elkezdett cseperegni. Eléggé esik itt az eső. Mivel nagyon elkezdett esni az eső, végül nem biciklivel, hanem busszal jöttünk el ide Európa egyik legnagyobb sósüző akváriumához, körülnézünk és aztán megyünk vissza a hajóhoz. Hello, de ilyet mi már fogtunk a tegnap. Tanulni leszünk egy fókaetetésnek. Az igazság az, hogy a jegy elég drága volt, és nem tűnik úgy, hogy megérte. A legérdekesebb dolog az a fókaetetés volt, amit láttunk, illetve nincs olyan sok hal, mint amennyire számítottunk. Több busz már nem volt a hajóhoz, úgyhogy most gyalog kell menjünk vagy 40 percet. És a nagy eső ellenére visszaértünk a hajóhoz időben. Ez a nap volt a leghidegebb az eddigi napok közül, viszont nekem a város nagyon tetszett, az épületek nagyon szépek voltak, úgyhogy Geiranger után ez nekem a második legszebb kikötőm. Három nagyon szép kikötő még mindig hátra van, Bergen a színes halászházikóival, Kristiansand a mesébe illő utcáival és lakónegyedeivel, és persze Oslo a főváros, ahol semmiből nincs hiány. Iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő részről sem, és ha tetszett, lájkold a videót. Esik eső, de nem ázok, Ålesund utcáin járok. Most még mondj valamit. Ja, Schmidt.